Sziasztok! Megnézzük, hogy mi a helyzet az ikerlángoknál, hol tart a kapcsolatuk, mit lehet tudni róla, mivel küzdenek éppen. Az én tudásom és ismeretem és véleményem szerint az ikerláng kapcsolódás az egy férfi és egy nő, kizárólag egy férfi és egy nő kapcsolódása, akik azért találkoznak, hogy egymást visszavonhatatlanul a lélek fejlődés útjára késztessék, és hogy ott tartsák ezen az úton. Úgyhogy minden más, amit egymástól kapnak, az csak havatortán, mert nagyon sok mindent kapnak közben egymástól, bár magában véve eléggé emberi léptékkel egy kicsit nehéz út, de egyébként pedig nagyon-nagyon szép. No, megnézzük akkor, hogy hol tartanak ők. Mit lehet tudni a jelenlegi ikerláng kapcsolódásról? Mit lehet tudni róla? Elképzelhető, hogy a találkozások vagy nem jönnek létre, vagy úgy élik meg, hogy ilyen veszteségélmény, tehát hogy nem azt adja egy-egy találkozás, mint amit várnának, vagy ahogyan korábban történtek. Hát mondjuk az teljesen rendjén való is, hogy ha már jó ideje együtt vannak, akkor egy idő után ennek a kapcsolódásnak a dinamikájában, vagy a leírásában, vagy a lefolyásában benne van az, hogy teljesen megváltoznak a szabályok, teljesen megváltozik az, ahogyan őket az égiek egymáshoz engedik, és ez mindenkinél teljesen egyedi, mert ez abszolút attól függ, hogy ki hogy fejlődik. Aki csak várja a sült galambot, azoknál hát szerencsétlenséget követ, tehát úgy élik meg legalábbis. Tehát, hogy nem tudnak találkozni, elbeszélnek egymás mellett, és itt ilyesmit látok. Nagyon gyakran, illetve azt mondhatnám, hogy nagyon ritkán fordul elő, hogy nem 3-as kapcsolódásról van szó, vagy 4-esről, még az is gyakori, mert hogy itt rengeteg akadályt kell leküzdeni ahhoz, hogy a lelki átalakulás abban az irányban megtörténjen. Itt a türelem, tehát egy ikerláng kapcsolódásnak nevezett párkapcsolatban, vagy energetikai kapcsolódásban a türelem, a kimaxolása az az alap. Ez csak a beugró a feladatok között, és a türelem ahhoz is kell, hogy a meglévő kapcsolatban egyrészt ott ne éreztesse a hatását, másrészt pedig sok esetben a meglévő kapcsolatot kell elsősorban helyrehozni, aztán utána, miután az egy önműködő pályára állt, akkor utána már lehet a másik kapcsolattal is foglalkozni. És nem mindig az a cél, hogy egy meglévő kapcsolatot felrúgni, mert annak megvan a maga szerepe egy ilyen ikerláng kapcsolódásban, nagyon-nagyon fontos szerepe van. Ezt máshol nem nagyon így értékelik. Én úgy gondolom, hogy teljesen logikus az egésznek a felépítése, és nem csak az, amit én a egyéb tanulmányaimban olvastam és tanultam, hanem így emberi logikával is úgy látom, hogy ez egy elképesztően jól összerakott valami, csak nem biztos, hogy látjuk. De itt most erről van szó, hogy náluk olyan fázisban vannak, hogy nem mennek jól a dolgok, még ha sikerülnek találkozni, akkor sem
Na nézzük itt mi az a veszteség, hogy miért nem úgy alakulnak, ahogy szeretnék. Milyen akadályok merülnek itt fel sorba? Hát nagyon gyakran a gondolati akadályok azok megvannak, tehát hogy így túlagyaljuk a dolgokat, de mondom, ez csak akkor van, ha nem akarjuk elfogadni magának ennek a kapcsolatnak a sajátosságait, azt, hogy ez úgy működik, hogy nem lehet lerakni, nem lehet megszabadulni tőle, és abszolút nem úgy van, ahogyan egy bármilyen más kapcsolódásra. Nézzük még meg ezt a házasságot itt. Ugye gyakran úgy élik meg, hogy akik ilyen kapcsolódásban vannak, például egy meglévő házasságban, hogy amit már az előbb is említettem, hogy akkor főleg kezdetben, vagyis amíg nem dolgozzák meg magukat a felek, addig állandóan azt gondolják, hogy nekik muszáj otthagyni a másik kapcsolatot, mert ezzel az ikerlántással akarnak lenni. De annak a másik kapcsolatnak, ami most megvan már, annak megvan a maga szerepe, és ott be kell fejezni azt, tehát az is céllal jött létre, és nem lehet csak úgy. És amíg ezt így nem tudják, addig viszont rengeteg fájdalmat élnek bárki, akár nő, akár a férfi részről van ez a meglévő kapcsolat, ugye többnyire nehezítésként ott vannak a gyermekek is, és azokat is nagyon szereti, és akkor ez most az optimális esetről beszélek, hogy amikor úgy érzik, hogy nagyon szereti a gyereket, és jól is vannak, bármint a család egyébként jól működik, akkor különösen nehéz helyzetben, vagy helyzetet élnek meg, hogy hogyan hagyják, hogyan borítsák fel a családot. Akkor, amikor a család nem jól működik, akkor viszont azon érdemes elgondolkodni, hogy mi miatt van még mindig benne valaki, hogyha egy mondjuk bántalmazó, nem csak testileg, hanem verbálisan vagy lelkileg bántalmazó kapcsolatban, házasságban van valaki, akkor ott azt kell meggondolni, hogy miért vagyok még ott. Az a gyereknek sem jó, hiába szeretem a gyermeket, attól még neki ezzel rosszat teszek, hogyha egy ilyen kapcsolatot működtetek. De ezek olyan kérdések, amit mindegyik a ikerláng kapcsolatban valamelyik fél felet érint, és nekik ezen célszerű elgondolkodni, sőt nem csak elgondolkodni, hanem megoldani. De megnézzük, hogy milyen gondolataik vannak egyébként egymással kapcsolatosan. Kettőt kérek. Hogyan gondolkodik a férfi a női párjáról? Mit gondol róla? És a nő mit gondol a férfiről? Itt lehetséges az, hogy a férfi azt gondolja a nőről, hogy ő könnyebben otthagyja a családját, hogy ő könnyen meg tudja tenni, hogy otthagyja a családját, vagy pedig már ott is hagyta, és hogy könnyű neki. Valahogy itt most ezt érzem itt a tolvajról, hogy ez ilyen nem egy ilyen nehezítő. Míg a női félnél úgy látom, hogy ő úgy érzi, vagy úgy gondolja a férfiről, hogy nem őszinte ezzel a saját magával sem, meg a döntéseivel kapcsolatosan sem. Na lássuk akkor a tolvajra, mit tudhatunk meg róla. És a házra is kérek.
Itt a férfi azt gondolja, hogy mint ahogy az előbb is mondtam, hogy a nő könnyebben változtat. És mondjuk igaza is van, mert úgy általában véve, és persze mindig vannak kivételek, általában véve a nők könnyebben változtatnak, rugalmasabbak, a férfiak ilyen szempontból kényelmesebbek, ők jobban szeretik az otthon kényelmét, a megszokott dolgokat, mint a nők, azok könnyebben változtatnak, általában véve mondom, tehát mindig van olyan, akire ez nem igaz. És itt is az látszik, hogy a férfi úgy gondolja, hogy a nőnek nem okoz gondot, vagy nem olyan az adott szó a számára nem olyan megfellebbezhetetlen és megmásíthatatlan, mint ahogy esetleg az ő értelmezése szerint, tehát hogy ő könnyebben rúgja fel. Persze ez nagyon szubjektív ez a dolog, hiszen az, hogy kinek mi az adott szó, illetve hol mi hangzott el, ugye ezt a másik csak gondolja, és nagyon sokszor ebből vannak a problémáink, hogy feltételezünk, gondolunk valamit, amit a másik gondol, és nem állunk oda és kérdezzük meg, hogy akkor tényleg így volt, tényleg ezt gondolod, tényleg ezt így csináljuk, vagy visszakérdezni, hogy jól értem, és a problémák zöme ilyenekből adódik, meg meg azzal, hogy egyáltalán nem merünk visszakérdezni. Itt pedig úgy látom, hogy itt a férfi Kerláng, neki megvan a maga gondolata, hogy a nő az így működik, és kész, és akkor neki könnyű, és akkor így elkönyvelte magában, hogy milyen könnyű neki, ő már ezt meglépte, vagy hogy ő könnyen meglépi. Inkább ezt érzem most, ezt a könnyebbséget. Tehát, hogy ő az ikerláng férfi úgy érzi, hogy a nőnek könnyebb, és így, ahogy az előbb mondtam, így jött, hogy milyen könnyű a nőnek, mert ő ezt így meg tudta tenni, és én meg csak itten vagyok, gondolja a férfi. Na, lássuk akkor a nőt, mint mondtam, ő pedig úgy látja, hogy a férfi az ott be van ágyazódva a saját bizonytalanságában. Nézzük a hamisságot. És a bíróra is kérek. A női fél azt gondolja, hogy a női ikerláng fél az azt gondolja, hogy a férfit esetleg valaki erősen befolyásolja, és ez nagyon gyakran vitákhoz is vezethet, mármint a férfinél, vagy abban a környezetben, ahol ő van. Meg még az is gondolja, hogy hogy a férfiban sok a félelem az akadályoktól, a nehézségektől, ő sokkal jobban fél, sokkal több benne ez iránt a félelem az akadályokkal szemben, mint a szeretet érzése. Legalábbis így gondolja a nő, bár nagyon szeretné, hogyha a régi bátor, a kezdetekben nagyon bátor férfit visszakapná, aki olyan határozott volt, és akkor kiállt amellett, amit szeretett volna, például az érzései mellett, hogy akkor azt úgy éli meg, hogy úgy élte meg, hogy akkor ő képes szembeszállni a dolgokkal, de a nő most úgy látja, úgy gondolja, hogy hát ezek elmúltak, ezek a kezdeti fellángolásból adódó gondolatok. Na nézzük, hogy milyen érzéseik vannak egymás iránt, mit éreznek ők. Mit éreznek egymás iránt, kettőt ismétel a férfi, mit érez a nő iránt.
Az ikerláng férfi tagja mit érez a nő iránt, mit érez, és a nő mit érez a férfi iránt. Jó, hát az látszik, én úgy értelmezem most itt a hamisságot, hogy ez már a elképesztő fokozatú szenvedélyt él meg, de most akkor rá is kérdezünk, hogy mi ez a hamisság itt. Igen, az, hogy távol vannak egymástól, és ráadásul ugye úgy látszik, hogy itt a férfinál van meglévő kapcsolat, ahol már nem olyan jól működnek a dolgok, viszont ő még mindig az ígéretet figyeli, tehát azt, amit az előbb is láttunk, hogy ő komolyabban veszi ezeket az adott szót, vagy a kimondott szót, mint szerinte a nő, és a benne lévő szenvedély az emiatt akadályoztatva van, illetve az, hogy túl sok a nehézség, legalábbis ő így érzi, rengeteg a nehézség, amit ő itt lát. Na és akkor lássuk az ékelláng női tagját. Ő úgy érzi, hogy a férfi csak beszél, üres szavak vannak itt, más nincsen. Na nézzük, mi ez a utazás. És az üzenetre is kérünk akkor még, mit kellene itt elhagyni. Hát bizony, ez az, amit az előbb a férfinál is láttunk. Tehát a nő úgy gondolja, hogy a férfi üres szavakkal dobálózik akkor, amikor a válásról, vagy a család elhagyásról, vagy a családi kapcsolatokról beszél, vagy az is lehet, hogy azt mondja, hogy ő csak így titokban tudja elképzelni a kettejük kapcsolatát, miközben a nő pedig azt érzi, hogy nagyon nagyon szereti ezeket a találkozásokat, és szeretné, hogyha az érzéseik azok stabilabbak lennének, és nem bizonytalankodna állandóan a férfi, vagy ő, tehát valamelyikük mindenképpen bizonytalankodik itt, és ezen szeretné, hogyha változnának, ezen a téren változnának a dolgok. Na nézzük akkor, hogy mind változnak, vagy változnak-e egyáltalán. Változnak-e a dolgok a következő 1-2 hetes időszakban, hogyan alakul ezeknek az ikerláng párnak a kapcsolata a következő 1-2 hétben, hogyan alakul az ő kapcsolatuk, ezt nézzük meg. Úgy tűnik, hogy hát nem lesz valami hű de jó, bár az érzések azok ott lesznek, de az is lehet, hogy szinte, mint ahogy az előbb a férfinál éreztem, hogy nagyon-nagyon felerősödnek az érzések, és nagyon felerősödik bennük a közös elköteleződés iránti vágyuk. Lehet, hogy sokan beszélnek is erről, de minden esetre itt megjelenik a végén az, hogy az égiek hát itt koordinálnak és irányítanak mindent, és az én megtapasztalásom szerint
abszolút az történik, amit ők a mérőjükkel kimérnek, és hogy ki hol tart, és mire van szükség, és mindenhol pont az történik. Nagyon érdekes figyelni a több tucat ilyen kapcsolatot, hogy hogyan haladnak, és milyen dinamikák vannak, és látható ez az, hogy vannak ilyen pontok, amikor engednek, és megengedik a találkozást is, akkor lehet akár többször is találkozni, és vannak olyan pontok, amikor meg soha nem jön semmi össze, mindig valami közbe jön, itt-ott, vagy ha mégis összejön, akkor az ilyen kutyafutta, mint az előbb is láttuk. Tehát, hogy, és ezt én úgy látom, hogy ez teljesen megvannak rá, így mond, a mérőszámok, amit én nem tudok elmondani, hogy hogyan, csak érzékelem ott az azonos energiaszinteket, és ezt én tényleg nem tudom kifejezni, hogy mit érzékelek közben. Na de lássuk a betegséget, hogy mi az, amit problémát okoz, vagy hát a teljes bizonytalanság, aha, igen, a találkozásokra vonatkozó teljes bizonytalanság, hogy lesz-e, nem lesz-e, és ha lesz, akkor az hogy sikerül, hogy nem sikerül, na és akkor nézzük még az üzenetet. Hát valamelyik őjük az biztos, hogy sokat agyal, túl sokat is talán, az, hogy mire vágyhat a másik fél, illetve az, hogy a vágyaik tekintetében lehet, hogy őrült nagy változás bekövetkezik. Olyan, mintha belátnák például azt, hogy most ennek nincs itt az ideje, ezt most nem lehet, tehát, hogy amit az előbb is mondtam, hogy akik párkapcsolatban vannak, belátják, hogy ott rendet kell tenni, vagy ott éppen szükségük van rá, vagy szükség van rájuk, vagy már éppen nincsen szükség rájuk. Szóval ilyen nagyon nagy horderejű belátás történhet, de ennek mind köze van az égi energiákhoz is, mert mindenkinél azt nyomják, azok a nehézségek jönnek a kapcsolatokba, a meglévőbe, meg ebbe is, amivel éppen dolga van az illetőnek. Én ahogy látom ezeket sok embernél, és sok szempontból is, én lenyűgöz engem a teremtőnek az hatalma, és az, amit ő ebben az ikellán kapcsolódásban, ahogy itt ez működik, és ahogyan segítők is közreműködnek, nem lehet ezt szavakkal kifejezni, hogy micsoda csodás a világunk, és én nagyon örülnék, hogyha ezt sok mindenki meg tudná tapasztalni, vagy megérteni, vagy érezni, amit én, mert ez elképesztően szép. De hát ennyit tudok belőle közvetíteni. Köszönöm, hogy itt vagytok. Ne felejtsétek el, hogy még vasárnap éjfélig van lehetőség 50%-os kedvezménnyel igénybe venni mindenféle egyéni konzultációt, a több alkalmast is, de ezt a webes ikelláng workshopot, amin sok órában beszélek arról az isteni háttérről, ami emögött van, mert erről sehol máshol nem hallotok, mert mindenki csak ezt a jön-megy kapcsolódásra fókuszál, de ez nagyon nem tőlünk függ. A valódi dolgok ott a háttérben vannak, amikről senki nem beszél, és attól függ, hogy hogyan fog alakulni, pedig az egész kapcsolódás attól függ, hogy ott, abban ki és mit produkál. Úgyhogy én javaslom, hogy éljetek ezzel a lehetőséggel, amíg az 50%-os kedvezmény van. Köszönöm, ha kommenteket írtok, lájkot, vagy mindenféle emojit, köszönök a feliratkozásokat is,
és amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!